Nem fog. Mire elér idáig, levesszük a cipőt, ugye? De tényleg vedd le. Zalán, vedd le a cipőt! Zalán! Futás, Cipő! vedd le a cipőt! Cipő! Zalán, a cipőt! Cipő! Én abban nem kapaszkodom. Én sem. Ragaszkod a kőre neki. Aztán bizony a hullat. Hát mi hozzá se nyújtunk, csak képzelőd. Hogy valahol hagytad. Kurva élet! Nem lehet úgy tartani egy kibaszott képet, hogy röhögök. Nem család. Nem mászók egyébként, ha abba hagyhatnál. Írsz, azt már nem. Ki van én, vagy iszapfogó műtárgy? Gábor, az megfogja, hogy baszki. Tudod, hogy gyűlik rajta. Ó, Istenem. Mondjad. Elhozzuk akkor azt a cipőt onnan? Istenem, Zalán, fuss! Majd mindjárt fussuk csak azt. Jó, hogy ott fölröhögnek, szerintem föntről is nézik egyébként. Én nem, én adtam neki zsebit. Igen, Masi, jól látjátok. Szakadj szét, te hülye buzigetuba! Én elszállítottam volna a korlát, nem az egy eszkülőt tartottam volna az a föl. Hát én is úgy nincs semmi, mert a sok hülye fasznak került a tisztőben. Videózunk? Azért ez kellett a végén. Várjál. Kutya! Ez a támadás! Nem, kutya támadás! Azt mondja! Csalod a képet, csalod a képet! Remélem még videózod!